A végeredmény 42. 42? Ó, nem is rossz ez egy hegyesfülű tünde hercegecskétől. Én magam viszont épp a 43-ason üldögélek. 43. De ez már halott volt. Még vonaglott? De csak azért, mert a fejszén beleállt az idegrendszerek közepébe. Se szünet, se kilöttyintés. Sőt, visszafolyatás sincs. Szóval ez az ivóverseny. Aki állva marad, az nyer. Bizony a törpök járnak úszni apró szőrös asszonyokkal. Érzek valamit. Bizseregnek az ujjaim. Azt hiszem, becsíptem. Hé, nem megmondtam. A tünde nem bírja az italt. Íme a bajnok.